Ja, életem első repje. Mit kell ilyenkor mondani? Ez a beszéd, emberek, ez a beszéd. Hát erről van itt szó. Mi másról? Figyelj, haver, készülj fel, nagyot fog kiabálni. Ja! Itt vagyunk most újra, egy nagyobb mérföldkőnél. 400 000 ember, egy fenekes gödörnél. Nincs értelme ennek, az értelmetlen repnek. De miért is kéne ide tartalom, a pénzt én így is megkapom. De meg a napjaim meg mától, csak is abból állnak, hogy flexellek a pénzzel, minden fűnek fának. Na de térünk vissza a lényegre, köszönöm nektek a 400 000-et. Köszönöm, hogy ilyen sokan néztek, így hát mindig tele vagyok lével. Dedikál Deák Feri, ő is csak nézi, mennyi rokonja van neki. Dedikál Deák Feri, ő is csak nézi, mennyi rokonja van neki. Dedikál Deák Feri, ő is csak nézi, mennyi rokonja van neki. Dedikál Deák Feri, ő is csak nézi, mennyi rokonja van neki. Ja! Gyere, megveszem még ezt is neked, egyen meg a fene. Nem vagyok én soer, hisz van amiből megtehettem. Hónap végén meghúzom magam, ha nem néztek elegen. Úgyhogy srácok, kérlek szépen bennetek, nézzétek meg a hirdetést, legyetek jó gyerekek. Donate, a donate az jó, te se legyél soer, szépen donate, jó. Dedikál Deák Feri, ő is csak nézi, mennyi rokonja van neki. Dedikál Deák Feri, ő is csak nézi, mennyi rokonja van neki. Jó! Nem félek a negatív kritikától, letiltom. Figyeljetek oda, hogy most Péter bácsi mit mond. Iratkozz fel, oszd meg, és még végső sorban lájkolj. Ügyes legyél, és ne roncsd el, így lesz pénzem bárhol. Gyere ide, bátya, mutatok egy trükköt. Fogd meg a Deákot, én meg ezt a tükröt. Látod? Te is, mintha már több lenne. De az az igazság, hogy ez csak egy tükör, he-he. Dedikál Deák Feri, ő is csak nézi, mennyi rokonja van neki. Dedikál Deák Feri, ő is csak nézi, mennyi rokonja van neki. Dedikál Deák Feri, ő is csak nézi, mennyi rokonja van neki. Dedikál Deák Feri, ő is csak nézi, mennyi rokonja van neki. Ja! Ez az utolsó rész, nem marad sok időm. Megnyomom az Alt F4-et, s kilépek a beatből. De előtte várj még, hadd mondjak egy pár szót. Higgyétek el, hasznos lesz, nem úgy, mint ezelőtt párszor. Szóval amit mondani szeretnék én